hogyha tényleg megéljük a kereszténységünket, akkor én nagyon azt remélem, hogy van egy aktív kapcsolatunk Istennel, amiben kérdezünk Istentől, amiben hallunk Istentől, amiben olvassuk Istennek az igéjét, és van, hogy nem szól hozzánk, és van, hogy frusztráltak vagyunk, mert olyat mond, amit nagyon nem akartunk hallani, vagy azért, mert hetek óta nem mond semmit, pedig én kérdezem. És én azt gondolom, hogy ezek is ugyanúgy nem csak, hogy be kell, hanem az a jó, hogyha bejön témaként akkor, hogyha valaki önismerettel foglalkozik, nem is kell ehhez elmenni pszichológushoz, simán, hogyha otthon gondolkozom azzal, hogy hogy vagyok igazán, mert akkor bejön szerintem az, hogy mitől vagyok frusztrált, nem lehet-e, hogy az attól vagyok frusztrált, hogy a párom nem ért meg, vagy attól vagyok frusztrált, hogy azt érzem, hogy Isten nem ért meg. Izgalmas, hogy különböző oldalakról közelítjük meg, az én fejemben mindig az elmélettel kezdődik. És ha rajtam múlik, nagyjából ott is végződik a téma. Az egész podcast alatt így lesz. Szeretettel köszöntünk mindenkit az EIKON Podcast első epizódjában. Én Békefi Bálint vagyok, és a kedves feleségemmel, Békefi Annával fogunk beszélgetni a kereszténység és a pszichológia kapcsolatáról, a mai részben a világnézet és a pszichológia viszonyáról. Annám, röviden bemutatnád magadat, és azt, hogy miről fog szólni ez a podcast? Ahogy már mondtad, én Békefi Anna vagyok. Idén nyáron fogok végezni pszichológusként, és elkezdeni dolgozni. Emellett keresztény embernek is gondolom magunkat. A podcast egy régi ötletünk és tervünknek a megvalósulása, amivel az a célunk, hogy beszélgessünk arról, hogy hogyan kapcsolódik a keresztény világnézet és a pszichológia. Nagyon azt reméljük, hogy ebből mások haza tudnak vinni gondolatokat, tovább tudják gondolni, és hogy ezáltal el tud kezdődni erről egy beszélgetés, egy diskurzus, mert hogy jelenleg nagyon kevesen beszélnek arról, hogy mégis mit tudunk keresztényként kezdeni a pszichológiával, vagy mégis van-e bármi kapcsolata a kettőnek, és hogyha igen, akkor hogyan kapcsolódnak. És akkor elmondanád, hogy te hogy kapcsolódsz az EIKON-hoz? Én korábban teológiát tanultam, jelenleg a CEUN vagyok filozófus hallgató, és Annával az elmúlt 5 évben a tanulmányai alatt nagyon sokat beszélgettünk a kereszténység és a pszichológia viszonyáról, és azt gondoltuk, hogy lassan eljutunk oda, hogy ezeknek a beszélgetéseknek egy részét szélesebb közönséggel is elhozzuk, hát hogyha más is tud belőle inspirálódni, vagy elgondolkodni, vagy tanulni, ahogy mi is sokat tanultunk és inspirálódtunk egymástól. Ezekben a beszélgetésekben az a cél, hogy körüljárjunk olyan témákat, amik a pszichológia és a kereszténység kapcsolódásában fölmerülnek, és az egyik vagy a másik oldalról nem teljesen nyilvánvaló, hogy hogyan érdemes róluk gondolkodni. Azzal a kérdéssel indulunk el, hogy mi a világnézet szerepe a pszichológiában, illetve hogyan viszonyul egymáshoz a világnézete az embernek, és az, ahogyan a pszichológiáról akár elméletben, a pszichológiai jelenségekről, eredményekről, terápiás módszerekről gondolkodik, akár az, ahogyan a gyakorlatban viszonyul ezekhez. Több kérdésed volt, és akkor az első kérdésed az volt, hogy mi a világnézet szerepe a pszichológiában. A második kérdésed pedig az volt, hogy mi lehet a kettőnek a kapcsolata. A világnézetnek a szerepe a pszichológiában szerintem, amit leggyakrabban szoktak gondolni, vagy a leggyakrabban eszébe jut az embernek, az talán az, hogy vannak erkölcsi kérdések, morális kérdések, amikből más gondol valaki, hogyha egy következetesen keresztény életet él, mint hogyha mondjuk muszlim vagy buddhista, szóval, hogy ez még akár kereszténységtől függetlenül is felmerülhet az, hogy mondjuk más gondolunk arról, hogy működik jól egy házasság, vagy mik egy házasságnak a céljai, vagy mi egy párkapcsolatnak a célja, és hogy lehetnek olyan morális dilemmák, mint például az eutanázia, amiben egy pszichológusnak lehet szerepe, például kísérésben, vagy kérdezésben, támogatásban, és lehet, hogy máshogy kérdez, máshogy támogat attól függően, hogy mi a meggyőződése világnézetileg. De ez nem is feltétlenül csak morális kérdésekben jelenik meg, vagy hát akkor mondhatjuk szerintem, hogy morális kérdésben jelenik meg, hogyha nagyon kitágítjuk a moralitás fogalmát. Arra gondolok, hogy például olyan is van, hogy feminista pszichológia, és a feminista pszichológusoknak az az egyik fő megközelítése, hogy kimutatják az értékítéletet az olyan dolgokba is, amikben nem gondolnánk elsőre, hogy van. Hát az, hogy egy párkapcsolati dinamikát hogyan próbálsz segíteni, az, hogy milyen gyakorlatokat
próbálsz támogatni, milyen gyakorlatokban próbálod elérni, hogy egy nő kényelmesen érezze magát, milyen felállásokban, annak ugye már van egy erkölcsi dimenziója. Teljesen egyetértek, és ami még eszembe jutott ehhez, az a kritikai pszichológia, aki mint a pszichológiával kritikus álláspontot vesz fel olyan szempontból, hogy a pszichológia túlzottan az egyénre fókuszál, és ők meg azt gondolják, hogy a társadalmi folyamatoknak van sokkal nagyobb jelentősége. Szerintem ezekben ez a kérdés, hogy hol van az, amikor csak egy fókusz más, szóval hogy vannak olyan irányzatok, amiknek mások a fókuszai, és hol van az, amikor tényleg már egy világnézetté alakul az, amit képvisel valaki, mert például egy családterápiáról nem mondanám azt, hogy világnézetileg meghatározott, pedig ők is azt mondják, hogy egyének helyett foglalkozunk csoportokkal. Uh-huh. Hogy látod a mai pszichológiában, hogy mennyire elfogadott az, hogy a világnézeteknek befolyása lehet a pszichológiáról alkotott képre? Hát ezzel kezdtem röviden, hogy szerintem ez elég beszédes, hogy az ember, szóval én például csináltam még 5 év képzést, hogy erről lényegében semmi szó nem esett, és lehetne azt gondolni, hogy persze az állami egyetemeknek nem ez a dolga, és ezért van egy katolikus egyetemen, meg egy református egyetemen képzés, és örülnék, hogyha majd valaki utólag megcáfolna, de amennyire én tudom, ott se kap ez nagyobb szerepet. Szerintem amiatt, hogy a világnézet általában a társadalomban magán a véleményként van kezelve, ezért nem gondolják, hogy egy tudományterületnek ezzel érintkeznie, vagy az integrációval foglalkoznia kéne, vagy a kapcsolatban elmélyülnie, hiszen az egyik az egy magánéleti dolog, amit majd vasárnap az ember megél, és a másik meg egy keddesti probléma, amivel elmegy pszichológushoz, a kettőnek nem feltétlenül kell kapcsolatban lenni. Szerintem ez a mögötte lévő gondolat. Szerintem érdemes kicsit arra kitérni, hogy miből áll egy világnézet, meg milyen kérdéseket foglal magába, és hogy ha ezt végig gondoljuk, lehet jobban meglátszik, vagy jobban föl tudjuk tenni azokat a kérdéseket, hogy hogyan kapcsolódik, mennyire kellene bevonódni a pszichológiába. Tehát néhány dolog, amit a világnézeti kérdéseknek szoktak mondani, az egyrészt az, hogy milyen a világ alapvető természete, tehát hogy a legalapvetőbb valóság az például anyag, sok materialista szerint, vagy Isten, sok vallásos ember szerint, vagy nagyjából a semmi egyes keleti vallások szerint. És ebből részben következnek az erkölcsi kérdések, hogy mi a helyes, mi a helytelen, mi ennek a forrása. Ehhez kapcsolódik a megismerés is, hogy hogyan lehet ezt eldönteni, és hogyan lehet sok egyebet is eldönteni. És ehhez nem is kell elmenni elvont vallási kérdésekbe. Nekem az a benyomásom, hogy egy analitikus pszichológus is egészen máshogy gondolkodik a pszichológiai megismerésnek a folyamatáról, mint egy kognitív pszichológus. Mást fogad el megbízható ismeretforrásnak, stb. És ezekről nem biztos, hogy nagyon egyszerű vitákat folytatni. Tehát ez a másik része a világnézeteknek, hogy nem olyanok, mint egy egyszerű, a világ vizsgálatával könnyen eldönthető ténykérdés, mint hogyha az a kérdés, hogy milyen messze van a hold a Földtől, hát azt akkor megmérjük. Vagy hogy hány lába van a kacsának, azt megszámoljuk. De az, hogy mi a megbízhatóbb az egyes emberekkel való mély beszélgetéseken keresztül évek alatt föltáruló összefüggések, vagy a tudományos standard módszerekkel, statisztikai alapon alátámasztott megfigyelések, de az sokkal nehezebb megmondani, hogy hogyan tudnánk eldönteni. És ez egy másik jellemzője a világnézeteknek, hogy meghatározzák azt is, hogy hogyan lehet eljutni az igazságra. És emiatt nagyon nehéz semleges alapot találni közöttük. De szerintem ezt el lehet túlozni, és vannak, akik ebből egy ilyen relativizmusra lyukadnak ki, hogy a világnézetek között nem lehet dönteni, vagy csak úgy lehet választani, mint ahogy az ember a boltba választja ki, hogy milyen ruhát vegyen ízlés alapján, és nem lehet racionálisan mérlegelni ezeket a kérdéseket. És vannak emberek, akik a kereszténységet is így állítják szembe a pszichológiával. Hogy azt mondják, hogy a pszichológiának megvan a maga világnézete, a kereszténységnek megvan a maga világnézete, és mivel ez két különböző világnézet, nincs közöttük átjárás. De szerintem ebből a képből kimarad az, hogy ugyanabban a valóságban élünk, ugyanaz a tapasztalatunknak egy óriási része, és egy olyan világnézet, ami az elemi tapasztalatainkat tagadja, vagy értelmezi át, vagy olyan összefüggéseket akarja, hogy lássunk, amik egyszerűen nincsenek ott, azt az emberek idővel feladják. Mennyire gondolod, hogy ez a relativizmus elterjedt, és hogyha szerinted elterjedt, akkor miért?
lehet elterjedt. Ez azért cseles kérdés szerintem, mert aki komolyan hisz egy világnézetben, az nem lehet közben relativista. Tehát ha valaki nagyon komolyan veszi a relativizmust, akkor nem fogja mélyen elhinni egyik világnézet igazságát sem. És vannak ilyen fából vaskarika próbálkozások, de ezek nem nagyon terjednek el, szerintem nem véletlenül. Hát, hogy miért van, hát én nem tudom, nem vagyok én a népléleknek egy értője, de ott van biztos az benne, hogy egyszerűen tisztában vagyunk azzal, hogy milyen sokféle opció van. És ez az embereket sokszor önmagában elbizonytalanítja. A másik fele, az pedig szerintem egyfajta ilyen nagyon gyakorlati orientáció sokakban, hogyha nem tudom egy kérdésről bebizonyítani, hogy a holnap délutánodra hogyan hat, akkor az emberek nehezen szánják rá magukat, hogy azzal kapcsolatban meg akarják ismerni az igazságot. Meg van egy ilyen kultúra, nem? Hogyha nem egyértelmű egy kérdés, vagy legalábbis úgy tűnik, hogy nem olyan, mint a 2 meg 2 az 4, és nem tudom megmondani, hogy a másiknak miért nincs igaza, vagy miért van igaza, akkor inkább így ne szólják bele. Szóval, hogy milyen alapon mondom én azt egy muszlimnak, hogy szerintem nem igaz az, amiben ő hisz, milyen alapon mondja nekem egy ateista, hogy nem igaz, amiben én hiszek keresztényként, jobb ebben nem beleszólni, vagy jobb erről. Ezt akár inkább még kerülni is, mint témát. Igen, ez biztos így van, és van egy nagy félelem a vallási intoleranciától, és annak a mindenféle következményeitől, és egy nagy törekvés arra, hogy legyünk minél toleránsabbak, és ez biztos rendben van, csak szerintem ezt nem lehet szembeállítani az igazság kérdésével. Meg ez mindig egy külső nézőpontból hangzik el. De hogyha az a kérdés, hogy én keresztényként hogyan gondolkodjak a pszichológiáról, hogy az én világnézetemből mi következik a pszichológiával kapcsolatban, akkor hiába emlegetem a toleranciát. Az erre a kérdésre nem fog választ adni. Az arra a kérdésre próbál választ adni, hogy hogyan viszonyuljak azokhoz, akik erről máshogy gondolkodnak. Igen, hát amikor az embernek pszichológushoz kell mennie, akkor vagy egyedül elmegy, vagy egy állami pszichológushoz megy el, vagy egy magánhoz, aki csak pszichológusként hirdeti magát, vagy elmegy egy keresztény coachhoz, vagy egy keresztény pszichológushoz. Szóval valamilyen döntést kell hozni a nap végén, vagy nem megy el semmihez, mert úgy dönt, hogy az ő világnézetébe vagy gondolkozásába az következik, hogy ő nem akar járni pszichológushoz. Nehéz olyan döntést hozni, hogy nem hozok döntést. Uh-huh. Szerintem azok, akik nem hoznak, azok nagyon gyakran halogatni szoktak, de valójában az is egy döntés. Hogyha 10 évig halogatom a terápiámat, akkor valójában nem járok terápiára. Hogyha rátérünk konkrétan a keresztény világnézetre, mik a keresztény világnézetnek a sajátos következményei a pszichológiára nézve, hogy mik azok a témák, amikben lehet, hogy valaki, aki keresztény világnézettel közelíti meg a pszichológiát, másra fog kiukadni, mint mondjuk egy mainstream szekuláris megközelítés. És mielőtt válaszolsz, felvázolnám azt, hogy szerintem mik a keresztény világnézetnek néhány sajátos körvonala meg alapja. Szóval kezdjük Istentől. A keresztény világnézet szerint van egy Isten, aki tökéletes, mindentudó, mindenható, teljesen jó, és ő teremtette az egész világot. Ennek megfelelően mi emberek a teremtményei vagyunk, és nem is akármilyen teremtményei vagyunk, hanem egy különleges szerepet adott nekünk Isten ebben a világban, hogy mi az ő képét hordozzuk, és képviseljük is őt a világban. Feladatot is adott nekünk, és küldetést és egy különleges kapcsolatra is törekszik velünk. Egy fontos része a keresztény világnézetnek a bűnbeesés és a megtérés hatása, tehát a keresztények szerint, a Biblia szerint a világ a jelenlegi állapotában nem olyan, mint ami ennek Isten eredetileg tervezte, hanem a bűn hatására egy csomó negatívum, szenvedés, bűn, betegség átszövi az életünket, és Istennek ebből van egy megváltó munkája, aminek a kulcsfontosságú részét, Jézus életét, halálát és feltámadását már elvégezte Isten, és ezért mindannyiunknak elérhetővé válik az üdvösség, de az egész életünkben és a világban a bűn hatásainak a visszafordítása az még folyamatban van, és részben hátra van. És majd amikor Jézus visszajön és mindent helyreállít, akkor térünk vissza az édeni állapotba, vagy még jobba. És még 2 dolgot mondanék a keresztény világnézetről. Az egyik a megismeréssel kapcsolatban, hogy a keresztények szerintünk Isten szólt. És a Szentírásból, a Bibliából megismerhető sok olyan dolog Istenről és az ő akaratáról és a világról, ami máshonnan nem, vagy csak nagyon nehezen. A másik pedig, hogy a kereszténység szerint az embernek van lelke.
És ez a lélek nem olyan, mint ami a materialisták szerint. A lélek nem úgy viszonyul a testhez, mint az emésztés a gyomorhoz, hogy csak egy funkciója, vagy csak egy viselkedése, hanem egy olyan dolog, ami legalábbis bizonyos körülmények között a halálnál azt látjuk, hogy el tud válni a testtől, és aminek valamennyire van egy önálló működése, még ha azt is látjuk, hogy szorosan összefügg a testtel. Szerintem leginkább úgy tudunk végigmenni, hogy kiválasztunk egy elemét a keresztény világnézetnek, és megnézzük, hogy ez van-e hatással, különböző irányzatok szerint van-e hatással, illetve gyakorlatra van-e hatása, vagy csak az elméletre. Szerintem érdemes onnan megközelíteni, hogy mondjuk Istennel kezdted. És szerintem az már egy alapvető sajátossága annak, hogyha valaki keresztényként megy el pszichológushoz, hogy a pszichológusok nagyon gyakran foglalkoznak kapcsolatokkal, akkor is, hogyha egy ember megy el pszichológushoz, nagyon gyakran vagyunk mondjuk konfliktusban a szüleinkkel, vagy konfliktusról a párunkkal, vagy akár nem is konfliktus, csak mondjuk frusztrációval megyünk el, és aztán kiderül, hogy a frusztráció onnan adódik, hogy egyébként nem tudjuk megértetni magunkat a párunkkal, vagy nem tudjuk, hogy a párunk miért úgy viselkedik. Na és akkor itt jön be szerintem a keresztény, ha elmegy pszichológushoz, hogyha tényleg megéljük a kereszténységünket, akkor én nagyon azt remélem, hogy van egy aktív kapcsolatunk Istennel, amiben kérdezünk Istentől, amiben hallunk Istentől, amiben olvassuk Istennek az igéjét, és van, hogy nem szól hozzánk, és van, hogy frusztráltak vagyunk, mert olyat mond, amit nagyon nem akartunk hallani, vagy azért, mert hetek óta nem mond semmit, pedig én kérdezem. És én azt gondolom, hogy ezek is ugyanúgy, nem csak, hogy be kell, hanem az a jó, hogyha bejön témaként, akkor, hogyha valaki önismerettel foglalkozik, nem is kell ehhez elmenni pszichológushoz, simán, hogyha otthon gondolkozom azzal, hogy hogy vagyok igazán, mert akkor bejön szerintem az, hogy mitől vagyok frusztrált, nem lehet-e, hogy az attól vagyok frusztrált, hogy a párom nem ért meg, vagy attól vagyok frusztrált, hogy azt érzem, hogy Isten nem ért meg. Izgalmas, hogy különböző oldalakról közelítjük meg, az én fejemben mindig az elmélettel kezdődik. És ha rajtam múlik, nagyjából ott is végződik a téma. Az egész podcast alatt így lesz. De akkor hát a végére hátra kijön valami. De mondd az elméleti részét, aztán majd kapcsolódom hozzá. A kereszténység többi tanításától leválasztva nehezen mondható meg, hogy Isten hogyan befolyásolja a pszichológiát. Szerintem az, hogy Isten megalapozza a keresztény világnézetnek az olyan részeit, mint az erkölcs, az ítélet és a halál utáni élet, az, ami sok mindent átformál, leginkább azzal kapcsolatban, hogy a végső cél az életben, és emiatt talán még a terápiás folyamatokban is, nem pusztán az evilági boldogulás. Tehát nem az a cél, hogy a halálom pillanatáig minél nagyobb részét töltsem az életemnek jókedvűen, vagy boldogan, hanem van olyan, hogy Isten olyan áldozatokra hív minket, meg olyan döntésekre, amik csak az örökkévalóság fényében érik meg. Olyan kitartásra, nehéz helyzetekben, vagy olyan lemondásra, ami egy pusztán világi öröm és boldogság kereső szempontból nem érné meg. Hát meg szerintem a lemondások, meg a nehéz helyzeteken kívül a hitbeli fejlődés, ami a megszentelődés útja, ami ott van a Bibliában, hogy ebben kéne haladnunk, és hogyha valaki foglalkozik azzal, hogy tényleg akár attól függetlenül jár el pszichológushoz, vagy terápiára, de hogyha én foglalkozom azzal, hogy vagyok, akkor valószínűleg foglalkozom azzal is, hogy hol járok ebben a megszentelődésben. Haladok-e abban, hogy egyre jobban hasonlítsak Istennel, hogyha már meg vagyok térve évek óta, akkor van-e valami változás, és hogyha valamiben nincs változás, akkor vajon miért lehet az, hogy ebből a bűnből mondjuk nem tudok kimászni, vagy ezt nem tudom meglépni, hogy ebben szolgálókész legyek, pedig látom, hogy jó lenne. És szerintem, hogyha az ember erre így rátekint, hogy van ez a hitbeli fejlődése, akkor ez már foglalkoztatni fogja ezáltal, úgy fog foglalkozni azzal, hogy mi újság vele, hogy annak része lesz a hitbeli fejlődése, ami pszichológiai szempontból akár elhanyagolható lenne, lehetne azt mondani, hogy csak azzal foglalkozunk, hogy érzelmileg hogy vagy, meg viselkedésileg, meg szociálisan, és persze, hogyha erre nagyon kihat az, hogy nem tudom, a gyülekezetben negatív hatások érnek, akkor foglalkozzunk vele, de hogy nincs benne ez a hitbeli fejlődés, mint elhívás és mint cél. Pedig az önismeretünknek, meg a pszichológiai folyamatoknak általában van egy célja, és ez fontos, hogy itt a hitbeli fejlődés az egy cél. Sőt, talán a legfontosabb cél. Igen.
És ez talán a legnagyobb különbség, mert hogy a pszichológiának a fő célja az, hogy egyrészt minél jobban megismerjük magunkat, másrészt minél jobban legyünk. Tehát, hogyha nagyon nehéz múltból jövünk, és nagyon nehéz traumákat éltünk meg, vagy nehéz családból jövünk, akkor is próbáljuk meg egyre jobban lenni pszichésen, egy lelki fejlődés van, és itt mondanám, hogy én a lelkit azt leginkább pszichológiai értelemben fogom használni, mert ehhez hozzászoktam már, de hogy akkor itt van egy ilyen lelki fejlődés, amire fókuszál a pszichológia, és keresztényként meg én úgy gondolom, hogy leginkább arra vagyunk elhívva, hogy hitben fejlődjünk, és közben nekem meggyőződésem az elmúlt években azzal vált, hogy közben a hitbeli fejlődésnek egy nagyon fontos eszköze az, hogy rálássunk, hogy tényleg hogy vagyunk, hogy tényleg lelkileg mi kíséri a hitbeli fejlődésünket. Pont ezt akartam én is mondani, amit most a végén elmondtál, hogy nekünk meggyőződésünk az, hogy a lelki fejlődés, úgy, ahogy azt a pszichológia elképzeli, jelentős részben nagyon sok oldalról a hitbeli fejlődésnek is az eszköze lehet, és a kettő együtt is tud járni, sőt, hogy kicsit erősebbet is mondjak, könnyen megeshet valakivel az, hogy a lelki fejlődésbe való elakadása vagy lemaradása hátráltatja a hitbeli fejlődését, és akár olyan módokon is, amit nem feltétlenül vesz észre. Hát szerintem az egésznek a jellemzője az, hogyha nem foglalkozik vele az ember, szóval hogyha akár olyanokhoz beszélünk, akik lehet most az elején, akik pont foglalkoznak ezzel, de hogyha visszaemlékezünk, hogy amikor van pár olyan elhavazott hetünk, amikor nincs időnk abba belegondolni, hogy is vagyunk mi pontosan, akkor is befolyásol ez. Hát ez előbújik, elhagyjuk a cuccunkat, nem emlékszünk rá, ingerültek vagyunk, visszaszólunk, és hogyha belegondolunk, hát ez már, amit most elmondtam, azt, hogy ingerült vagyok, visszaszólok, nem megyek el valakinek segíteni, pedig tudom, hogy milyen jó lenne neki, és nincs is időm megállni, és ezt végig gondolni, hát akkor ez persze, hogy hatással lesz a hitbeli fejlődésünkre, hát szerintem már ebből látjuk, hogy ha ez rendszerré válik, akkor mennyire kéz a kézben tud minket negatív irányba vinni ez a két elem, a hitbeli meg a lelki hogylétünk. Szerintem nem cél most az, hogy végigmenjünk a keresztény világnézet összes elemén, erre előttünk van még az egész podcast, mert sok téma így vagy úgy kapcsolódni fog hozzá. Engem még az a kérdés érdekel, hogy kimondva vagy kimondatlanul, de van-e a pszichológiának világnézete? Ez egy jó kritikus kérdés. Szóval az nem attól függ, hogy mit tekintünk világnézetnek. Amit elmondtam korábban, hogy lelkileg minél jobban, pszichológiailag minél jobban megismerni magunkat, és törekedni arra, hogy megismerjük jobban magunkat, és hogy egyre jobban legyünk, egyre jobban tudjunk kapcsolódni önmagunkhoz és másokhoz. Ez szerintem a legtöbb pszichológus megkockáztatom, hogy bár kevés dologban osztozkodnak a különböző nézetek, de talán ebben így osztozkodnak, és sokan egyetértenek most velem, és ezt mondhatjuk azt, hogy ez egy meggyőződés világnézet, hogy mindenkinek meg kéne jobban ismernie magát, hogy lehet fejlődni lelkileg és pszichésen, és hogy ennek van egy eszköztára, tehát azért a pszichológia nem csak kérdéseket vet fel, meg témákat jelöl meg, mint az önismeret, vagy mint a nehéz például traumatikus emlékeknek a feldolgozása, hanem azért az eszköztárt is ad hozzá, aminek egy része nagyon jól gyakorolható otthon egyedül, és egy része pedig nagyon fontos, hogy támogatást kapjunk az alkalmazásában, és pszichológus, terapeuta, pszichiáter legyen mellettünk. És amikor azt mondod, hogy a pszichológusok egyetértenek abba, hogy a lelki fejlődés az mennyire fontos, és mennyire központi, szerinted ez lehet olyan, hogy ez szembe kerül valamilyen más dologgal? Hát esetleg azzal szerintem szembe tud kerülni, de majd erről biztos, hogy még további témáknál jobban mélyre menően fogunk beszélni, de hogyha belegondolunk olyan példákba, ahol mondjuk mi úgy érezzük keresztényként, hogy valaki magáról úgy érzi, hogy neki ott a hitbeli fejlődése a fókusz, és hogy valójában mondjuk egy nagy nehézség az a hitbeli fejlődésének a megpróbáltatása, akkor lehet, hogyha itt arra fókuszálnánk csak ehelyett, hogy lelki fejlődés, és hogy gyorsan legyünk túl ezen a megpróbáltatáson, kerüljünk ki belőle, próbáljuk meghúzni a határainkat, és túl lenni rajta, akkor egy ellentmondásba kerülünk, mert nem mindegy, hogy arra fókuszálunk, hogy Isten ezt mire akarja használni, és hogy lehet ez a hitbeli fejlődésünknek egy pontja, vagy egy megpróbáltatása, vagy arra fókuszálunk, hogy
lelkileg próbáljunk meg minden jobban lenni, és minél jobban megismerni magunkat, és ha felismertük, hogy ez egy nehézség, akkor hagyjuk el, vagy kerüljük ki ezeket a helyzeteket, vagy dolgozzuk fel. Szóval szerintem a lelki és a hitbeli olyan szempontból lehet konfliktusban, hogy melyik kerül az első helyre. Én azon gondolkoztam még, hogy olyan konfliktus előállhat-e, amikor a lelki önazonosság vagy boldogság szemben áll azzal, amit erkölcsileg helyesnek tartanánk. Igen, szerintem ez egyértelmű, hogy valószínűleg sokaknak van olyan élményük, amikor mástól éreznék jól magukat, és mástól éreznek helyesnek. Szerintem azért a bűntudat az lelkileg is nagyon erős hatással van, és ezáltal a pszichológia is ismeri, hogy egy jelentős faktor az életünkben a bűntudat. És persze kérdés, hogy mit teszünk vele. Erről majd beszélgetünk. Szerintem a pszichológiának lehet egy hajlama arra, hogy a bűntudat az pluszban van, és csak bejelez, de hát értsük meg, hogy miért jelez be, és halkítsuk le. Szerintem azért elég markáns az is, hogy a bűntudat az így jelzi, hogy mi az, ami helyes számunkra, és hogy ez megjelenik a pszichológiában is, attól még, hogy nem gondolja, hogy Istentől kaptuk a lelkiismeretet, attól még azt gondolja, hogy bennünk egy iránytű lehet. Igen, de azért az benne van, nem, hogy mást kell kezdened a lelkiismeret furdalással, hogyha az csak egy ilyen saját különbejáratú iránytű, mint hogyha az valami rajtad kívül levőnek a véleményét mutatná. Ez teljesen igaz, és szerintem tényleg van egy erős különbség a kettő között. Én azért vagyok csak visszafogott vele, mert szerintem keresztényként is lehet olyan, hogy rosszul érezzük magunkat valamitől. Úgy érezzük, hogy bűntudatunk van, és valójában nem követtünk el semmi rosszat, és hogyha végigolvassuk az egész Bibliát, és utána értelmeznénk, akkor is arra jutnánk, hogy nem követtünk el semmi rosszat, és mégis jelzett a bűntudatunk. Szóval szerintem létezik keresztényként is az a jelenség, amit erről a pszichológusok azt mondják, hogy ezzel kell foglalkozni, hogy miért érzem rosszul magamat, akkor is, ha nem csináltam semmi rosszat. Csak lehet, hogy egy pszichológusnak ez az értelmezés hamarabb eszébe jut, mint egy kereszténynek. Másrészt pedig, és ezt mondtad, és szerintem nagyon jó, hogy mondtad, hogy a keresztény mércéje ennek az eldöntésében elsősorban a Biblia tanítása lesz arról, hogy mi a helyes és mi a nem helyes, nem pedig valamilyen személyes benyomás, vagy olyan józanész alapján való ítélet, amit jobb hiány egy világi ember érthetően felhasznál. Hát meg az, hogy miben akadályoz. Tehát, hogy szerintem, ha az ember nem keresztény, hanem mondjuk hisz valamiben, de az nem egy ilyen egyértelmű hitrendszer vagy világnézet, aminek mondjuk van egy bibliája, amit végigolvasol, és azt gondolod, hogy azt kell követni, akkor lehet azt gondolni, hogy mondjuk az egy, úgy szerintem sokan gondolják azt, hogy az mondjuk egy fő cél, hogy jól meg tudjam valósítani önmagamat, és hogyha valami rendszeresen bejelez, hogy bűntudatom van, és közben látom, hogy a fő célban ez akadályoz engem, tehát, hogy van egy fő cél előttem, és ebben akadályoz, akkor megpróbálom megérteni, hogy miért van ez az önszapotás, hogy itt próbálom saját magamat visszafogni, miért érzem rosszul magamat, hogyha a többiek előtt állok, mondjuk. Valamiben ezzel csak azt akarom mondani, hogy szerintem a nem keresztény embereknek is lehet egy fő cél maguk előtt, és annak alapján ítélhetik meg a bűntudatnak a szerepét. De azért szerintem érdemes megkülönböztetni azt, hogy valaki rosszul érzi magát attól, hogy bűntudata van. Nem mindig lehet megkülönböztetni, de azért nem ugyanaz, nem, hogy valaki rosszul érzi magát, ha szerepelnie kell tömeg előtt, azért szerintem az nem ugyanaz az érzés, mint hogyha valakinek bűntudata van. Én nem erre gondoltam most, hogy rosszul érzi magát mondjuk a szerepléstől, mert ez inkább szorongás a pszichológia szavaival élve, hanem abba kezdtem el belemenni, és aztán visszafogni magamat, hogy mondjuk, ha valakinek rossz érzés elsőnek lenni, olyan értelemben nem szerepelni, hanem milyen dolog az, hogy én itten fitoktatom a tudásomat, és közben szükséges a karrieremhez, de mégis, mintha egy bűntudatom lenne attól, hogy most mindenki rám figyel, hogy most mindenki engem tapsol, hogy engem kérdeznek ki arról, hogy milyen ügyes vagyok. És hogyha ez akadályoz egy fő célban, akkor lehet, hogy úgy fogom ezt értelmezni, mint ami egy hamis bűntudat. Keresztényként pedig el tudom képzelni, hogy egy keresztény is rosszul érzi magát, és bibliai indokai is vannak rá, és akkor pedig ennek a feldolgozása biztos, hogy keresztény szempontból részben egy teológiai folyamat, amikor az ember kitalálja, hogy mit gondol erről Isten, és közben egy pszichológiai folyamat, hogy a saját lelki reakcióit, érzelmi reakcióit ezzel összhangba hozza. Igen, mert lehet ez attól, hogy úgy látjuk, hogy úgy reagálunk mondjuk a sikerre, ami nem keresztényi,
vagy hogy nem, Isten nem ezt szánta, hogy mi álljunk a legfelső helyen, és még meg is veregessük a saját vállunkat, de közben lehet, hogy amiatt, hogy soha nem értünk meg még ilyet, emiatt annyira kellemetlen és újszerű helyzet lesz, hogy valójában ezért jelez be egy negatív érzés, és nem amiatt, hogy ez a Bibliával milyen kapcsolatban van. De abban egyetértek, amit a szorongás kapcsán, amikor ilyen összekeverhetően mondtam, kiemeltél, hogy szerintem keresztényként nem könnyű, én azt gondolom, pedig sokan könnyűnek szokták beállítani, de fontos cél az, hogy elválasszuk, hogy jelenleg milyen negatív érzést érzünk, és már csak ezért is fontos az önismeret, mert szerintem ez nem olyan automatikus, hát ezt meg kell tanuljuk, hogy ez most éppen egy szorongás, ez most éppen egy frusztráció, egy dű, egy bűntudat, és akkor a bűntudatot szerintem különösen jól kell tudni felismerni ezek közül. És szerinted Isten úgy teremtette az embereket, hogy ezek a különböző kategóriái a negatív érzelmeknek bele vannak kódolva az emberbe, vagy ezt a kategorizációt mi húzzuk rá az érzelmeinkre, amik maguktól ilyen kuszák és összevisszák, és nincsenek fölcímkézve? Hát ez izgalmas, mert ami egyből eszembe jut, az a 6 alapérzelem. 6 alapérzelem azért nagyon izgalmas, mert hogy nagyon kevés dolog van, ami teljesen különböző kultúrákban ugyanúgy megjelenik. Melyik ez a 6? Öröm, bánat, meglepetés, félelem, tű és undor. Ez azért izgalmas, mert ez különböző kultúrákban úgy tűnik, hogy olyan kultúrákban is, amik nem érintkeznek a többiekkel, ugyanúgy megjelenik. Szóval valami ősi természete látszik, hogy van ennek a 6 érzelemnek, meg az is látszik, hogy ez a 6 érzelemnek egyértelműen meghatározott ideje van, hogy mikor jelenik meg egy gyereknél, és elég korán megjelenik. Most az, hogy ebben mekkora szerepe van az, hogy a szülők megnevezik, az, hogy te most dühös vagy, és azért rúgtad meg a másikat, mert dühös vagy, azt is tudjuk, hogy jelentős szerepe van. Szóval szerintem mindkettő, én azt mondanám. Szóval egyrészt látunk egy állandóan megjelenő természetét, akkor is, hogy a teljesen különböző nyelveken teljesen különböző szavak vannak, és van olyan nyelv, amin sok szóval meg lehet nevezni mondjuk az undort, vagy a szomorúságot, és van, amin csak egyel, és úgy tűnik, hogy ez se befolyásolja, és egy alapkifejezést ugyanúgy értelmeznek, hogyha elviszed a nem tudom milyen indiánokhoz, akkor ugyanúgy fogják értelmezni az undor arcodat. De mégis közben gyerekeknél látjuk, hogy az, hogy a szülő megnevezi, hogy te most dühös vagy, annak nagyon jelentős hatása van, és egy szülő nem veszi észre, és nem nevezi meg, sokkal nehezebb a gyereknek megtanulni, hogy olyankor mi van. Zárásként még azt a gondolatot fűzném ehhez, hogy ez szerintem arra példa, amikor egy keresztény világnézetbe a világ meg az emberek vizsgálatával olyan új információkat tudunk beépíteni, amik semmilyen feszültségben nincsenek. Se a Bibliával, se a keresztény teológiával, se a hitbeli fejlődéssel, de egyszerűen amikről nem beszél. A Biblia, amikről nincsen tanításunk a Biblia alapján, 1000 ilyen dolog van a gravitációtól az autószerelésig, az is ilyen, hogy mik az alapérzelmek, és a saját magunk megértésében, más emberek megértésében, meg a lelki és hitbeli fejlődésünkben is sokat segíthet, többek között az is, hogyha ezekkel tisztába kerülünk. Igen, és aztán már ezzel foglalkozhatunk a Bibliában. Van-e szó különböző érzésekről, és arra ki hogyan reagált a Bibliában. Szóval szerintem közben érdemes mindig lecsekkolni, és ezt is fogjuk tenni, hogy tényleg nincs a Bibliában szó erről, amit éppen a pszichológia elemezget, és éppen a pszichológia újdonságként mutatja be. Már én remélem, hogy többször azt fogjuk találni, hogy de azért ott van a Bibliában, és tudunk abból is tanulni. Nagyon köszönjük, hogy meghallgattad az első beszélgetésünket, most itt a végére érünk, és akkor szeretnénk elköszönni, és nem sokára jelentkezünk egy következő epizóddal. Sziasztok! Sziasztok!